A pályámat tanítóként kezdtem, és először kicsi gyerekekkel foglalkoztam. És nagy élmény volt látni, ahogy fejlődnek, ahogy nyitottak az ismeretre, de ennél sokkal fontosabbnak tartottam azokat az együtt töltött időket, amikor az életre neveltük őket, vagy olyan dolgokat tapasztaltak meg, amit azt gondolom, hogy a későbbiekben hasznosítani tudnak. Tehát a nevelést sokkal fontosabbnak tartom, főleg alsó tagozatban, az általános iskolában. Mindig is érdekelt a politika, mert ez az a terület, ahol a legnagyobb hatással lehet lenni az emberekre, az egész országra, az egész társadalomra. És hogyha megvan a jó szándék és az akarat azokban, akik ezt a területet maximális szakértelemmel végzik, akkor hihetetlen csodát lehet kihozni egy országból és az ott élő emberek közösségéből. A politikának az emberekről kellene szólni, és olyan politikusokra van szükség, akik minket képviselnek, akik azért dolgoznak, hogy a mi mindennapjaink sokkal teljesebben tudjanak telni. És egy pár éve azt vettem észre, hogy nagyon eltávolodtak egymástól az emberek, mintha ketté szakadt volna az ország. Barátok, családtagok nem beszélnek egymással, egyszerűen belépett a politika a hétköznapokba, a mindennapokba. Holott ennek nem kellene így lenni. Egy megbékélésre van szükség, hogy újra kezet tudjunk fogni egymással, és újra együtt dolgokat megvalósítani. A legfontosabb, amit tehetünk, hogy elfogadjuk a másikat, és valami módon visszanyúlunk a szeretethez, ami mindenkiben benne van. És ezzel megpróbálunk egymáshoz közeledni, hogy újra teljes egészek legyünk. Ezt a kettészakadtságot valami módon meg kell szüntetni, és egy megbékélésnek kell kialakulnia az országban. Én az emberben hiszek. A változás mindig belülről fakad. Először nekünk magunknak kell megváltoznunk ahhoz, hogy ez kihasson a társadalomra, hogy jó hatással tudjunk lenni másokra, és hitelesen el tudjuk fogadtatni önmagunkat a másikkal. Ezután remélhetjük azt, hogy egyáltalán bármi változni fog körülöttünk. És ez pedig a saját felelősségünk. Tehát minden azon múlik, hogy mi minden nap hogyan viszonyulunk magunkhoz és másokhoz. Azért szeretnék dolgozni, hogy olyan társadalomban tudjunk élni, ahol mindenki megtalálja a maga helyét, és ki tud teljesedni. Ebben az országban csodálatos emberek élnek, és annyi fantasztikus érték van, amit megfelelő országmenedzseléssel, jó szándékkal, tisztességgel még sikeresebbé, még virágzóbbá lehet tenni.